Sziasztok! Na szóval, most úgy döntöttük, hogy ugyanúgy ez jön ebből a part 3, és most úgy döntöttük, hogy mind a kettőt meg fogjuk kenni, tehát ennyi lesz a Tutti Frutti, és a Petra meg az Epres. De én nem látszódó. De játszotsz, itt van. Most ilyen gondolhaljunk, honnan be volt este fúva. Enyém nem volt. De be... Hogy éljen már meg Jó, az mondjuk, enyémet? nem, másodnak megkóstoljuk mind a kettőt, aztán majd nem. Tutti Frutti, és itt van. Kibontom. Nem. Kibontom, akkor majd az enyémet én kibonthatom? Aha, de még nem bontsad ki. Jó, csak hogy legyen már itt. Kiszortam a felét. Most nem a felét, csak egy párat kiszortam. Tiszta bolond a testvérem. Öntsi a kezemre. Öntsi! Várjál már, ne kényszeríts. Hogy szeguljon meg? Tutti Frutti sírlata volt. No, nem mondd. Na, kérem a kezedet. De mutasd. Ma nagyon szerencsétlen napom van. Nekem is. Hát anyukám bement a kórházba, és nem tudom a papa most hova viszi. Ha nem viszi őt el, most ő lement az öbölbe. Övébe, én is akarok menni. Így néz ki. Na. Ugyanolyan jó, mint Epres. A többi is nagyon jó, de honnan tudod, hogy milyen az Epres? Szerintem az is jó. Mármint Epres, de onnan, ha akkor bontsak tesztet, csak meg gyorsan. Gyorsan, addig megállítom. Na, gyorsan se a kezét, aztán ez is jön. Én öntek most kezedre. Közben... Amúgy nem látszott. Bontsad be a kamerába. Kérem akarod. Kérem kezed. De ne írd le! Epresre van szagoljátok meg? Úristen, úgyse. De úgy mutasd meg, hogy hogy néz ki, mondjuk úgy néz ki, mint a többi. Igen. A többiket ezt A minőség amúgy most jó lehet, nem tudom, de szerintem most már jobb. Úristen, te normális vagy? Lássátok? Te leszel a kezemet. Úristen. Jaj, gyerek. Na milyen? Finom. Kértek egy kicsit? Egyetek. Szórjuk a számba, srácok. Szórd bele összeset, mint a tesóm. Várja. Elég. Az esküszöm jobb a Tutti Fruttisnál, szerintem. Ti kóstoltátok már? Írjátok meg kommentbe. Nagyon finom. Istenem finom. Többiket azokat félre raktuk. Na ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!